Jó napot kívánok, sok szeretettel köszöntök mindenkit a mai Doorstep sajtótájékoztatónkon. A Gazdasági Bizottság döntött arról, hogy külön megvizsgálja Erős János szerepét a panamai offshore cég botrány kapcsán, hiszen Erős János 2007 és 2009 között bonyolított különböző ügyletekkel osztrák befektetési alapokkal együttműködve, amikor a Magyar Fejlesztési Bank vezérigazgatója volt. 2002 és 2010 között betöltötte folyamatosan ezt a pozíciót, tehát mind a Medgyesi, mind a Gyurcsány, mind a Bajnai kormányok alatt megtartották ebben a pozíciójában. Miután egy 100%-os állami tulajdonban lévő cég vezetője volt, ezért különösen fontos tudnunk a pontos részleteit annak, hogy az az offshore cégcsoport, amely az ő tulajdonában ezzel az osztrák befektetési alappal üzletelt, milyen károkat okozhatott a magyar gazdaság számára. A bizottság egyhangú döntésével felhatalmazott arra, hogy Erős János meghallgatását, illetve a különböző vizsgálati anyagok bekérését megtegyem a következő időszakban. Arra készülünk, hogy 2 hét múlva a bizottság soros ülésén meghallgatjuk Erős Jánost, és kíváncsiak vagyunk arra, hogy személyesen milyen információkat fog feltárni a bizottság előtt, mire fogunk fényt deríteni ezzel a vizsgálattal, illetve milyen további vizsgálatokat kell majd lebonyolítanunk annak érdekében, hogy kiderüljön az igazság.